Sokan voltak kíváncsiak Bicskei Zoltán magyar-kanizsai rendező filmjére, amelyet több mint 10 éve kezdett el írni, és amelyben megpróbált egy saját képnyelvet, képírást kialakítani. A különös hangulatú és ábrázolásmódú történet 1680-ban játszódik, és a török fogságból szabadult Deák, a Sánta és a Félszemű korábbi otthonukat keresik a pusztaságban. A film megpróbál saját képírással beszélni, távol ettől a mai divatos módoktól, és szerintem van egy alföldi képi látásmód, amihez tartozik egy gondolkodásmód, egy szellemiség is, ebből valamennyit reményem szerint fölvillant a film. Lévén, hogy a 16. század végén járunk, nincs nagyon mit tanulmányozni színészi szempontból, hogy most milyenek a gesztusok, milyen a mozgás. Hát én erre nem is gondoltam egyáltalán, szóval ez nem volt semmiféle célom, hogy most én valami korhű valakit játsszak, mert hát úgyse tudnám. A szöveget viszont nem én írtam, hanem a Bicskei Zoli, úgyhogy ezt meg kellett tanulni, és azzal nem volt nagy gond. A forgatás többnyire Bánát pusztáin volt, ahová a török dúlás miatt a 17. századra elnéptelenedett Bácskából menekültek a szereplők. 10 éve kíséri a média ennek a szülésnek a vajudásait, illetve a vajudás különböző állomásait. Az Aracs az a végállomás volt, tehát akkor már tudtuk, hogy befejezzük, hiszen a film egy nagyobb része az aracsi puszta templomban és a puszta templom körül játszódik. Álomhava, egy régi vágású film, amilyent már nem szokás készíteni. Történelmi játékfilm a délvidéki pusztaságból. Mit tudtak a tátosok, mi a csodabalta, s ki a szakrális király. Első ízben magyar filmben Attila, az Isten ostora. Álomhava, délvidéki játékfilm.